ilyen gépezte? Ki az? A kártát szokta csinálni. Ja, a lenge. A falat traktorral. Gyerek, de gyönyörű. Hú. Nagyon szép. Hú, gyönyörű. Attila. Katáig. Kamionra. Hát itt a kamion. Mindig. De gyönyörű, basszus! Dani! Egyen meg! Valamelyik osztálytársa. Ezt a de szép, basszus! Anya! Minek osztálytárs? Valamelyik osztálytársad volt, Dani. Az ki? A Barnus, a Ja, a Somának a Soma só. autómentő. Az kell. Csá. Na! Fú, de gyönyörű, basszus, milyen Az szép már volt, nincs mi? kikészítve. Ó, gyerek. Ez már nem az. Ez már viszi a fát. Ah, de... Ez már viszi a fát. Csá. Csá.